Sziasztok! Én Bálint vagyok, és a Klasszik Kaszni legújabb részét látjátok. Mai tesztalanyunk egy 1988-as Trabant 601 Univerzál, ami szinte teljesen gyári állapotú. A 601-es Trabantokat 1963-tól egészen 1990-ig gyártották, és az NDK legkisebb családi autója volt. Ez a 88-as példány már egy spirálrugós változat, viszont még mindig a kéthengeres, kétütemű erőforrással szerelték. A 601-es Trabant volt az NDK leghosszabb ideig gyártott személyautója, amiből több mint 2,8 millió példány hagyta el a gyártósort. Mivel a 601-es Trabit 27 éven keresztül gyártották, így nem is meglepő, hogy egy átlagembernek, ha azt mondjuk, hogy Trabant, azonnal erre a modellre gondol. A 601-es Trabantokat két kiviteli formában gyártották, ezek a kétajtós limuzinok és a háromajtós univerzál kombik voltak. Annak ellenére, hogy 63-ban nyugaton az uszonyok már eltűnő félben voltak, a Trabant 601 tervezői mégis ráillesztettek kettőt. Ennek a Trabinak az egyik különlegessége, hogy a belsője is szinte teljesen gyári állapotú. A Trabi egy 4 sebességes kézi kormányváltót kapott. A fokozatait elég egyedi módon rendezték el, most üresben van a váltó, viszont lefelé húzva 1-es, fölfelé 2-es, magam felé le 3-as és föl 4-es. A rükverchez benyomjuk a váltókat és lenyomjuk. De ezt kell bedugni a szivargyújtóba, csak ennek még nincs ilyen fajta szivargyújtója. És van valami leírása, tehát Lada összes típus, az Zastava, a Polski Fiat, továbbá Dacia, stb. Vagy ilyen szivargyújtóval, potlóval felszerelt pótkocsikba, gépkocsikba. Ez az a szivargyújtó csatlakozó, amit ma használunk, mert a Trabanti az még ilyen régi fajta, ilyen kis vékony. 12-15 perc alatt főz le egy kávét. De legalább megvan. Soha nem volt még használva. Ja? Hát ezzel múlt héten, nem 2 hete, múlt héten 60 km-t mentünk egy hengerrel. Befutottam apáméknál egy új gyertyapipáért. Talán 10 másodperc alatt kicseréltem és mentünk tovább. Annyi, hogy hát nem a legfőbb utakon mentünk, akkor ugye ilyen 60-70-nél többel akkor nem tudsz menni egy hengerrel, de hát ennek ez a hangulata. Ez a legújabb vásárlásunk. Gyakorlatilag ezt szó szerint a szomszédban találtam. Van egy autószerelő műhely a szomszédunkban, a srácok árulták. Hozzáteszem, irreális áron. Egy hónap múlva azért felhívtak, hogy hát ezt csak meg kéne megint nézni. Körülbelül fél óra múlva saját lábán átgurultam a mi udvarunkra. Igazából a Trabant az mindenkinél gyerekkorba kezdődik, szüleimnek első autója volt. Rengeteg családi élményünk van. Igazából ez az autó egy hónapja van talán forgalomban, de ez is nagyon ontja már az élményeket. Tehát ezzel az első kirándulásunk gyakorlatilag a kötelező próbakörök után egy ilyen 100-150 km-es Dunakanyar Pilis túra volt. Kollégáim mentek akkor konkrétan az autóval, 5-en ültek benne gyerekekkel, gond nélkül teljesítette, konvojban mentünk, előre az oldalkocsis, a középen szüleim az 5 Trabantjukkal, akkor ez jött gyakorlatilag hátul. Ennek minden perce egy öröm, tehát hogyha tényleg valami feszültebb nap van, elég beleülni, aztán menjünk vele egy kört. Holnap viszem OT-vizsgára, remélem, hogy sikerül, bár ezzel mindig vannak fenntartásaim a magyar OT-rendszert ismerve. Felújításon teljesen a gyár, tehát mindenben arra törekedtünk, hogy mindenben gyári maradjon.
Gyakorlatilag még az üléshúzaton a szakadást is egy bontott ülésekből, tehát hogy lett volna lehetőségem új szövet vásárlására, de ez már színben elütött volna, hiszen ez 30 év alatt kopott valamennyire. Egy ügyes kárpitos ezt egy pár óra alatt megoldotta. Gumik is minden gyári méret, gyakorlatilag tényleg idegen alkatrész nincs rajta, minden teljesen korhű. Tényleg erre figyeltünk, hogy minden gyári legyen, tehát a fényezésbe tehát nem lett sehol újra fényezve, gyakorlatilag csak belejavítottunk. 2 lámpakarika lett újra festve, a lökhárító, tényleg mindenben arra figyeltünk, hogy eredeti maradjon. Igazából ez ilyen, hogy ezzel így végigmentek a városon, akkor mindenkinek egy mosolyt csaltok a felére. Ha itt végeztünk, itt tényleg javaslom, hogy menjünk egy kört, és akkor megmutatom, hogy tényleg miről szól. Akkor fogjátok ezt tényleg érezni. Egy időutazás az egész. Igazából ennél az a flash, hogy beülsz, boniem, ablak le, ki a könnyök, és mész vele. Füstöl, pöfög, nem hagyod, mindig hazamész, és tényleg mindenki mosolyog, integet. Annak idején a Jávában volt ez egyébként ilyen, ez megvan már 5-6 éve, akkor még nem volt ennyire kuriózum, de hogyha mondjuk átmerészkedtem vele Ausztriába, gyakorlatilag ott tapsoltak az emberek. Tehát azért ott ezeknek az öreg autóknak még teljesen más kultúrája van, mint itt. Kezdenek beírni nálunk is a trabantok. Tehát mindenkinek van egy trabantos története, mindenkinek van egy trabantos emléke, gyakorlatilag tényleg azonnal mindenkinek mosolyt csal az arcára. Volt, akinek ugye a zöld trabant szerencsét hozott, lehet, hogy ezért mosolyog, de ez tényleg hatalmas érzés, amikor konvojba elindulsz ezekkel az öreg szutykokkal. Mindenki mosolyog. Ott az új Camp Tourist utánfutó, úgyhogy hétvégén iránysátrazni vele. Nagyon nagy álmom egyébként, és ez most már tényleg egy karnyújtásnyira van, hogy körbe trabantozni a Balatont, körbe kempingezni a Balatont, és ezt erre egy ilyen 2-3 napot számít, tehát hogy szépen elpöccsözni, kempingezni, ahogy annak idején a szüleim vagy talán gyerekkorunkban csináltuk. Ja, és mindig benzinszagú. Ez mindig füstöl, de tényleg ennek az autónak olyan, mintha meg lenne a gyári illata. Ebben még kisgyerekkoromban szerintem ültem, mert tudom, hogy kié volt a faluban. Volt osztálytársamnak a unokatestvére, nagynénje. Nagy valószínűséggel ebben még gyerekkoromban ültem. Én vagyok a második tulajdonosa. Igazából úgy vannak vele az emberek, új Trabant, meg kis Polszki, meg minden van hozzá, de hogyha tényleg gyári állapotba akarod, és ezeket az évjárat függő kis apróságokat megtartod, akkor ez nagyon nagy munka tud lenni. Meg hatalmas élmény, tehát azért amikor mondjuk apukáddal, vagy pároddal, vagy bármi elmész egy ilyennel, egy próbakört, vagy egy kirándulásra, vagy egy utazásra, mindent visz. Minden időt és pénzt megér. Én ezt teljesen eladásra vettem. Nem tudom eladni. Már most nem, már annyira kötődöm hozzá, hogy nem. Van otthon egy másik kék kombi felújítás alatt, az már teljesen újra fényezve, kilakatolva. Most rakjuk össze, gyakorlatilag motort kell bele visszaraknunk, meg a kárpitokat, és kész. Annyi élmény kötődik hozzá, tényleg egy fél óra alatt, hát ti is mosolyogtok már egyből, pedig tényleg alig mentetek itt még vele. Úgyhogy ez ilyen. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, találkozunk legközelebb!